Tudom. Ez mi? Ez. Tátó. Igen, és ez? Eljöttem. Micsoda? Apa, eljöttem. Ez apa szemüvege? Igen. Oké, drágám. Az mi? Papáj. Az is apáé? Sapka. Tátó. Ez? Papáj. Papáé a sapka. Rendben van. Ez mi? Tap. Mi ez? Tap. Nadrág. Tap. És az? Bugyi. Bugyi, igen. Ez? Tipő. Cipő. Tipő. Igen. Tipő. Na? Várjál, sokat lapoztál vissza. Az is cipő, hát 2 cipő van ott. Tipő. Na itt mi van? Ott. Ott mi az a nagy? Hát az porszívó. Tátó. Ez? Nagy. Nagy porszívó. Lála. Lála, rádió. Rádió. És ez mi? Tud. Kulcs, igen. Nem. Nem tudod felszedni. Nem tudsz vele kulcsolni. Nem. Ez? Jaj. A virágot se tudod felszedni onnan. Ez mi? Ne fogd meg, mondd meg mi az. Ez. Halló. Háló, telefon. Telefon. És ez? Titat. Tik-tak, óra. Titat. Óra. Ez mi? Ezt mondd meg még. Lupi. Lupi! Út. Az meg kanna. Tátó. Kanna. Arra. Ez? Liti. Mi ez? Toját. Dehogy tojás. Paradicsom. Jó. Ez mi ez a zöld? Ott a maci, igen. Meg hámálmázza a maci a paradicsomot? Peti szereti a paradicsomot? Igen. Igen. Ezt mondd meg, hogy ez mi? Oporja. Uborka, igen. Na, még egyet lapozzunk. Áj. Doboz. Tudó. Ott. Az Mi? üveg. Üveg. Ez? Inni. Inni, hát az üvegből is lehet inni, igen. Ott. Pohár, igen. Pohár. Kék csésze. Tita. Sárga csésze. Tita. És ez mi? Ez. Nem tudom. Nem tudod, pedig már mondta anya. Citrom. Tudom. Ez? Ilyen. Virág. Ez? Titi. Maci. Tati. És az mi? Ap. Háp. És ez? Nanu. Fóka. Puka. Kóka. Ez mi? Ezt mondd meg, ezt szereted. Letad. Mi az? Letad. Az nem uborka. Ez mi ez a piros? De finom. Eper! Papa. Igen.